elkezdtem felkészülni már 28 évvel ezelőtt, és 24 éve abban is hagyom a felkészülést, mert akkor már felkészültem. Nagyjából futni fogunk. Kiderült, hogy Ládernek van fuvarja, úgyhogy vasárnap reggel jön haza Bécsből, csak ezért. És mi is ez pontosan? Hát ő a navarokat fogja ott hagyni, mert a menedzserünk kimegy érte kocsival. Apukáddal leszek. Tudom, ők majd külön jönnek. Meg az később. öcséddel. Így van, ők majd jönnek utána később este. És akkor hazajöttök vasárnap, és lefutja a Mi már itt zenekar a leszünk. maraton. Konkrétan az a terv, hogy a Josit ki akarja szedni, aki hetek óta készül erre. Mert a Bélát akarja látni futni, meg engem. Este ott leszek a csocsónál, meg a sörnél, meg a koncerten. Nyilván ott leszel ott is, de most a futásról beszélünk, tehát lépjünk. Jó, lépjünk túl, tehát lefutja a zenekar a maraton, ez azt jelenti fejenként 7 kilométert. A fél zenekar. Így van. A zenekar 3/4. Mi visz benneteket, hogy bevállaljátok ezt? Hát igazából először fölmerült ez, hogy futhatunk a bátortábort segítvén, gyerekeket segítvén, akkor szerintem senkinek nem volt ez kérdés. Tehát ha valami mellé szívesen odáll az ember, akkor ez egy ilyen ügy. Szóval akitől hallottam róla, azoknak mind nagyon-nagyon tetszett, és abszolút örülnek, hogy a zenekar egy ilyen dologba is beleveti magát, nem csak a koncertezés és ehhez kapcsolódó vidámság, az olyan szépen a kamerában egy kicsit, nem? Szóval vasárnap gyertek oda, és fussatok velünk, meg szurkoljatok. Oké, akkor vasárnap találkozunk veletek. Mindenképpen. Alig várjuk. Alig elérjük. Milyen volt? Észre sem veszed, és egy pillanat alatt átformál. Még mielőtt bármit is tehetnél, vagy gondolnál, túl sok Csinálj sportot a rock'n'roll.